Az ENSZ az egy érdekes és szerintem nagyon értékes szervezet egyébként ebből a szempontból, mert igazából az ENSZ-ben sok minden megengedhető, meg megoldható, ami a úgymond klasszikus kétoldalú diplomáciában nem. Tehát itt az ENSZ az kvázi egy ilyen területen kívüliség, ahol mondjuk le lehet bonyolítani olyan találkozókat, amik mondjuk máshol szavuképtelennek minősülnek, mert ha belegondolsz, itt ugyanarra a színpadra áll rá az amerikai elnök, a belorusz elnök és mondjuk a legkisebb csendes-óceáni sziget vezetője. Olyan emberek állnak egy színpadra, akik ugye egymást szankciókkal sújtják, éjjel-nappal bírálják, nagyon negatív véleményen vannak egymáson, nem hajlandók találkozni, na itt lehet. Reggeltől estig mentem, de igazából azzal döbbentettem meg a főkonzulátus dolgok, mert ugye ott aludtam, tehát én a főkonzulátuson aludtam, és azzal döbbentettem meg a főkonzulátus munkatársait, amikor reggel 7-kor bizottságtól csatakosan érkeztem vissza egy Central Parki futásból, és mondták, hogy na ez az, amit már nem hisznek el. Tehát hallottak már mindenfajta legendákat, de akkor... És amit Hillary Clinton leírt a könyvében, hogy végül is az amerikai külpolitika végső soron egyik legfontosabb célja az, hogy új munkahelyek jöjjenek létre az amerikaiaknak. Tehát én is azt mondom, hogy ha most a magyar külpolitikát tényleg ezen a nagyon magas dimenzió, nagyon magas értelmezési dimenzión játsszuk csak, mint amit sokan elvárnak tőlem, akkor abból nem lesz eredmény. Mert szerintem nekünk a külpolitikát arra kell használni, hogy érdeket érvényesítsünk, például gazdasági érdeket. És a gazdasági érdeket meg úgy tudunk érvényesíteni, hogy a külpolitikai eszköztárat felhasználjuk arra, hogy segítsük a magyar vállalatokat külföldön, segítsük a magyar vállalatokat exportálni, segítsünk beruházásokat ide vonzani. Tehát szerintem ez a világon már mindenhol máshol így van, csak mi próbálunk ilyen szemérmesen, álszemérmesen feltűnni, hogy fú.